megjelennek. A kellemes és vonzó megjelenésre pluszpont járt. Na és akkor kezdjük is az általános iskolával. A korosztály pályázatait értékelten Nagy M. Zsolt újságíró, és a harmadik helyezést érte el Török Flóris újság Budapesten a Török Flóris általános iskolából. Hatalmas tapsot kérünk neki. Rendszeres megjelenés, kiszámíthatóvá teszi az újság szépen szerkesztett, tartalmilag néha lehetne rövidebb, illetve kiszámítható, nincsenek rovatok, a cikkek egymás után következnek, de csak így tovább, mert nagyon szuper. 2 darab 50 000 forintos hozzájárulásodó esett 2015-ös médiatáborához, pénzbarozási lehetőség, belépő és további előfizetések, és gratulálunk az egész csapatnak, szuper, hogy mindannyian eljöttetek. Hölgyeim és uraim, a Török Flóris újság mind harmadik helyezett az általános iskolák kategóriájában. Egy hatalmas tapsot kérünk nekik. Egy közös fotó elején legyetek kedvesek egy kicsit a színpad közel befele és egy kicsit előrébb állni, hogy mindenki látszódjon. Intettél neki? És egy hatalmas mosolyt kérünk, készül a kép. Köszönjük szépen, Török Flóris újság, tehát a harmadik helyezést érte el. Már is megyünk az ezüst érem fele. Az ezüst érmet a Visszhang diák újság nyerte Kaposvárról, a kaposvári Kodály Zoltán központi általános iskolából. Reméljük, hogy ők is itt vannak. A kaposváriakat keressük, Visszhang diák újság. Lehet, hogy ők nem jöttek el, akkor természetesen továbbítjuk majd a nyereményeiket. És akkor nincs más dolgunk, mint bejelenteni a győztest az általános iskolák között, ez pedig nem más, mint Tapolcáról, a Bárdos Lajos általános iskolából az Alapárdos iskola újság. Igyekszik egységes arcolatot mutatni a cégek pont emészthető hosszúságúak van tartalomjegyzék, állandó adatok, impresszó, mérete pont praktikus, a témák pedig változatosak. Nyereményük 1 darab HP asztali nyomtató, 2 darab 60 000 forintos hozzájárulásadó egy 2015-ös médiatáborának részvételéhez, Hungaroring Ferrari Racing Race páros belépő, Tropikánum belépő, és még sok-sok minden, és sok szeretettel gratulálni. Középre álljatok be a futó elején. Hölgyeim és uraim, az Alapárdos iskola újság Tapolcáról a győztes. Előrébb, előrébb, előrébb. Szuper, meg is van. Köszönjük szépen, még egy hatalmas tapsot kérünk a nyertesnek. Mielőtt haladnánk tovább a középiskolák felé, Kocsmár Tóth István,